Ahogy az ember halad a korral, egyre inkább érzi, hogy jobb adni, mint kapni. Így vannak ezzel a szászrégeni motorosok is, akik a mezőségi tanyavilágból származó nehéz sorsú gyermekek szorvány kollégiumának segítettek. Szerveztek egy jótékonysági motoros találkozót, ahol 1600 euró gyűlt össze. Ők mind Magyar Fülöpösre tartanak, ott gyülekeznek a motorosok nemes cél érdekében. Nem először járnak itt, a Szivárvány Alapítványnak segítenek ezúttal. Az alapítvány kisvédencei kitörő örömmel fogadták az egész udvart megtöltő motorosokat. Igen, tetszik a motorosok, ahogy jöttek, és akkor meglepődtem. Nagyon, igen. Miért lepődtél meg? Hát azért, mert a múltkor kevés motorosok voltak, vagy 10-en velünk, és akkor most többen jöttek. A Szászrégentől mintegy 10 kilométerre fekvő településen holland segítséggel felépült egy közösségi ház, amely 1996-ban újabb funkcióval gazdagodott. A 260 lelkes gyülekezet lelkipásztora itt indította újra a magyar nyelvű óvodai és elemi oktatást. A környék nehéz anyagi körülmények között élő családjainak gyerekeit azóta is minden hétfő reggel összegyűjtik, és péntekig gondjukat viselik a bentlakásos intézményben. A felső tagozatosok pedig a szintén általuk alapított Szászrégeni szorványkollégiumban folytatják tanulmányaikat. Ezek a gyerekek itt vannak hétfőtől péntekig, gyakorlatilag mindenről mi gondoskodunk, nem csak a gyerekekről, hanem arról a 6 személyről, aki alkalmazottja az alapítványnak. Ennek anyagi vonzata van, következik a hosszú ősz, a még hosszabb tél, a fűtési szezon, közköltség, fizetések, járulékok, ezek mind az alapítvány terhét növelik. Ami azt jelenti, hogy a gyerekeket először el kell látni, és csak utólag kapják meg az étkeztetésre, utaztatásra vagy egyébre szánt összeget. Az ötletgazda 3 évvel ezelőtt feleségével együtt azon tanakodott, miként tudnának segíteni az alapítványnak. Hogyan ötöltünk, hatoltunk egy héten keresztül, és akkor kitaláltam, hogy szervezzünk egy, hát nem motoros találkozó, de egy motoros, jótékonysági motorozást ide. És akkor 3 évvel ezelőtt egy kis baráti társaság összegyűlt itt heten, körbeültünk, és hát ez most már a 3. éve, hogy összegyűlünk. Tavaly 43 motor volt, az idén meg már azt hiszem 75-öt számoltam össze. A szervezők azt mondják, igazán nem volt nehéz összehívni a barátaikat, csak annyit kellett mondani nekik, hogy mikor, illetve hova indulnak, és mi a cél. Ilyen formán segíteni tudunk az identitás megtartásával, tehát hozzájárulunk, nem mi segítünk, a Szivárvány Alapítvány végzi a munkát. Mi évente egyszer hozzá tudunk járulni valamivel, hogy tűzifát, legalább a tűzifára való összegyűl, de összegyűl bőven, az már nagy dolog. Az idei rendezvény különlegessége, hogy a motorkerékpárosok mellett más támogatók is eljöttek, tartós élelmiszerből és könyvekből álló adományokkal érkeztek. A hétvégi motoros találkozó eredményeként több mint 1600 euró gyűlt össze. A tervek szerint jövő szeptemberben magyarországi motoros klubokat is meghívnak, hogy még többen, még többet segíthessenek.